Eközben visszavág a kutya. Jöjjne, a ballonom eltűnt. Erre, meg vagy. Na, ez eltűnt a fenébe. Most pedig aludhatunk. Vakard meg ott. Köszi, most vizelnem kell. De király. Nézd a kamera. Da. Tudok steppelni is. Ja, nem, rockolni. Da, rock and roll. Tudom a robottáncot. Király vagyok. Most alszok. A következő rész. A cincogó egér. Megjöttem. Most megeszem a húsát ennek a dögvésznek. Ó, szép a kamera. Hello kamera. Meg vagy. Na, hát ez elment. Most pedig én fogok itt tenni, tudok rockhozni. Rock and roll. Meg a robottáncot is tudom. Rock and roll. Mi? Hát, ez befutcsót.